Sziasztok! Mutatok egy jó reggeli programot. You got a problem, bro? Wanna pick a fight with me, bitch? -2 fok. Érződik. Jaj, hát ennél jobb reggeli rutin. Az újabb szenvedés, de totálisan megérte. Ez ilyen vicces süti. Na jó. Most egy kicsit jobb kedvem lett a Brown. És akkor el is indulunk a tripre, és hát nem meglepő, hogy ez azért szinte itt mindennapi. Terv egyébként az volt, hogy ma egy ilyen felvonóval felmegyünk az egyik hegycsúcsra, 2 hétre, és egy picit ott sétálgatunk. És azért terveztük ezt a mai napra, és nem holnapra, mert október 31-e van ma, egyébként ma van Halloween itt, és holnap lett volna november 1-e. Úgyhogy nem tudom pontosan mit csinálunk még ma.